Jó napot kívánok, szervusztok! Köszöntelek benneteket Dél-Afrikából, a Kwasiza Bantu misszióból. 13-an vagyunk itt Magyarországról, és a világ számos pontjából 700 külföldi vendég érkezett arra a konferenciára, amelyen mi is jelen voltunk. Hála telt a szívem, hogy itt lehetünk, hogy Isten csodáit láthatjuk, ahogy a gyakorlati hitet hogy alkalmazzák az itteni misszióban, ahogy hozzájárult az ő hitük ahhoz, hogy Dél-Afrikában ébredés legyen, és ez a dél-afrikai ébredés sokfele a világba eljusson. Hála telt a szívünk, hogy Isten csodáit megláthatjuk itt abban, ahogy a farmer prédikál, ahogy a prédikátor buszt vezet, ahogy munkálkodnak az emberek közösen azért, hogy Isten országa épüljön. Azt értettem meg az itt eltöltött több mint egy hét alatt, hogy nekünk is cselekvő hittel kell rendelkeznünk ahhoz, hogy ébredés legyen, és hogy jó jelek lehessünk a társadalomban. Imádkozom azért, hogy Magyarországon is ez bekövetkezhessék, és hogy a hívő emberek ráébredhessenek arra, hogy feladatokon a világban. Nem elmélet a hitünk, hanem gyakorlat, és akkor lesz élő és ható a társadalom számára, hogyha mi templomainkból, ahol föltöltekezünk, természetesen kimegyünk, és a hitünket a világban tesszük gyakorlattá. Ezt kívánom valamennyiünk számára. Isten áldjon benneteket, Isten áldja Magyarországot.